Megfoghattak a teraszok, szombaton szinte mindenhol teltház volt Békés Csabán is. Paprika, paradicsom, uborka, már kaphatóak a hazai termelésű primőr zöldségek. Megtört a 7 hónapos negatív széria, szeptember után ismét győzött az orosházi FKS-e. Jó estét kívánok! Önök a 7.tv híradóját látják. A héten minden védőoltástípus elérhető lesz Magyarországon, az oltópontokra és a praxisokhoz eljuttatott Sinopharm vakcinákkal pedig jelenleg is zajlik a tömeges oltás, közölte az országos tisztifőorvos az operatív törzs keddi tájékoztatóján. Müller Cecília a védettségi igazolványok kiadásával kapcsolatban arra hívta fel a figyelmet, hogy a védőoltások beadásának rögzítése kisebb késedelmet szenvedhet, ugyanakkor az igazolványok gyártása csak a rögzített adatok alapján indulhat el. Az országos tisztifőorvos az ismétlő oltások fontosságát is hangsúlyozta. Teljes védelmet a második vakcina felvétele jelenti, tehát ez azt követően válik teljessé a védelem, ezért nem szabad elhanyagolni azt, hogy a második védőoltás elmaradjon. Nem megengedhető, és kérem, hogy ezen a téren is mutassunk példát és nagyfokú fegyelmezettséget, hogy az immunitást, a szervezet védettségét komplettét és teljessé tegyük. A 16. héten országosan jelentős mértékű csökkenés figyelhető meg a szennyvíz koronavírus örökítőanyag koncentrációjában, ismertette a Nemzeti Népegészségügyi Központ e heti friss kimutatásában. A központ adatai szerint területi eltérések továbbra is tapasztalhatók, emelkedést ugyanakkor csak Debrecenben mutattak ki. Békés Csabán jelenleg mérsékelt szinten stagnál a szennyvíz koronavírus koncentrációja. A szakemberek hangsúlyozzák, hogy a kedvező tendencia ellenére fontos az elővigyázatosság és a hatályos járványügyi szabályok pontos betartása egy újabb fertőzés hullám megelőzése érdekében. Elérte a 3,5 milliót a beoltottak száma múlt héten, így országszerte kinyithattak a teraszok szombaton. Nem volt ez másképp Békés Csabán sem, ahol a vendéglátóhelyek szinte kivétel nélkül teltházzal indították a lazítás első napját. Kedden kora délután már nyugodt látványt nyújtottak a város vendéglátóhelyeinek teraszai, azonban a szombati nap szinte mindenhol teltházzal kezdődött. A belváros népszerű borozójának tulajdonosa elmondta, hogy ők már csütörtökön befejezték a készülődést, illetve a takarítási munkákat, az erről készült képeket pedig meg is osztották követőikkel. Nagyon örültem annak, hogy olyan sok ember volt az, aki valóban foglalkozott ezzel, de ez a szombati napon is meglátszódott, tehát visszajött egy kis régi idő, újra találkozhattunk azokkal az arcokkal, akikkel fél éven keresztül nem. Az egyik Békés Csabai Hotel recepciósa elmondta, a múlt hónapokat sikerült átvészelniük, hiszen ők is átálltak házhoz szállításra, ez iránt nagy volt az érdeklődés. A nyitásra pedig különlegességekkel is készültek a vendégeiknek. Ahogy a kormány engedélyezte, már a szombati napon természetesen a teraszunk kinyitott. A vendégeket ajándék desszerttel vártuk, csokoládé trilógiával, illetőleg most a héten ajándék limonádét biztosítunk. A nyitás akár már a héten folytatódhat, ugyanis a kormány 4 millió beoltotthoz köti a további lazításokat. Ha a beoltottak száma eléri ezt a számot, akkor még tovább lehetnek nyitva az üzletek, később kezdődik a kijárási tilalom, a védettségi igazolvánnyal rendelkezők pedig még több lehetőséghez juthatnak. A Békés Csabai Média Centrum grafikusa Berényi Nagy Vanda nyerte a Békési Termékvédjegy Bizottság által hirdetett logó pályázatot. A győztes Kálmán Tibortól, a bizottság elnökétől, és Tarkovács Istvántól, a bizottság alelnökétől vehette át nyereményét hétfőn. Berényi Nagy Vanda közel 10 éve végzett a Békés Csabai Szeberényi Gusztáv Adolf Evangélikus Gimnázium művészeti szakközépiskolában grafika szakon. 7 éve grafikusként dolgozik, jelenleg a Békés Csabai Média Centrumnál, logópályázaton azonban idáig még nem indult. Eszembe jut Békés, akkor a legelső dolog, amire asszociálok, az a kosár.
Békésen méltán híres a kosárfonás, és gyakorlatilag ez volt a logómnak az alapja. Valamilyen kosárformát szerettem volna megjeleníteni, viszont sehogy se jött ki a forma. És mivel úgy gondolom, hogy a békési termelők szívvel, lélekkel készítik el a termékeiket, ezért jutott az eszembe, hogy mi lenne, hogyha egy szívforma lenne ez a kosár, úgymond. Kálmán Tibor a Békési Termékvédjegybizottság elnöke, Békés polgármestere elmondta, tavaly kezdődött az a munka, amelyet a Békési Kisgazdakör kezdeményezésére indítottak. Ennek célja az volt, hogy elkészüljön egy olyan Békési Termékvédjegy, amely a városban előállított termékek minőségét, megbízhatóságát jeleníti majd meg. Számomra egy nagyon szép logó készült el, és az eddigi visszajelzések alapján ugye úgy tűnik, hogy mindenki másnak is a tetszésére válik ez a logó, és nagyon bízom benne, hogy ezt majd sokan fogják Békésen a saját termékeikre föltenni, illetve nagyon még többen fogják, akik majd ezt a logót keresik, és megvásárolják ezeket a termékeket. A bizottság hamarosan előkészíti és hivatalosan bejegyezteti a logót a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatalánál. A logó használatát elnyerő termékeket egy kiadványban is népszerűsítik majd, valamint egy webshopot is létrehoznak ezeknek a portékáknak. A piacokon és az üzletekben már nagy mennyiségben kaphatóak a hazai termelésű friss primör zöldségek. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara arra hívja fel a figyelmet, hogy a magyar áruk mind ízben, mind frissességben felülmúlják az import termékeket. A békésmegyei gazdálkodók a fóliákban és üvegházakban jellemzően paradicsomot, paprikát, uborkát, salátát, valamint dinnyét termesztenek. Szépen érik az uborka ebben a mélykeréki fóliában. Napokon belül a boltok polcaira kerülnek az idei első példányok. Már a holnapi naptól elkezdjük szedni, és amikortól elkezdjük szedni, minden második nap szedve van az uborka. Mint ahogy a községben a gazdálkodók többsége, Kóra Krisztián is már hosszú évek óta foglalkozik uborka termesztéssel. Mélykerék, mondhatni uborka nagyhatalom, hiszen innen az ország szinte minden szegletébe eljut a közkedvelt zöldség. A helyi termelő jelenleg ebben a 2000 négyzetméteres fűtött fóliában gazdálkodik, de már folyamatban van a termőterület bővítése. Február közepén szoktunk elkezdeni termelni, akkor történik a vetés. Vetést követően 8 hétre rá, ha minden jól alakul, akkor már el is kezdjük szedni az első terméseket. A szedés az durván 12-16 héten keresztül történik. De nem csak uborkát termesztenek mélykeréken. Ez már egy helyi paprika ültetvény, itt is csak napok kérdése, hogy az érett zöldségek a vevők asztalára kerüljenek. Ez lényegében két napon belül már a pulton található, nem beszélve itt a növényvédőszereknek a használata, itt eléggé kordában van tartva, meg van szigorítva. Ezért érdemesebb ezt fogyasztani, mert nagyon minimális növényvédőszerekkel dolgozunk. A hazai termelésű primör zöldségek tavaszi megjelenésével az import termékek aránya jelentősen lecsökken az üzletekben. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara a friss magyar zöldségek fogyasztására hívja fel a figyelmet, mellyel a vásárlók a hazai gazdákat is segíthetik. A külföldihez viszonyítva a legcsodálatosabb, zamatú, legjobb ízű és leginkább fogyasztásra alkalmas az a hazai kínálat. Főleg azért, mert a külföldihez képest a hazai az, amelyik leginkább nyomon követhető. Az Agrárkamara közlése szerint a teljes hazai zöldségtermesztő terület mintegy 90 ezer hektár, melyből 3500 hektáron folyik primör termelés. Békés megyében a gazdálkodók a fóliákban és üvegházakban jellemzően paradicsomot, paprikát, uborkát, salátát, valamint dinnyét termesztenek. Országosan április 22-én, Békés megyében április 30-án kezdődik a szúnyoggyérítés. A biológiai gyérítés már a szúnyogok kikelése előtt a lárvákat támadja egy speciális fehérjével, amely más állatra, élő szervezetre teljesen ártalmatlan. A katasztrófa védelem szakemberei gyérítés közben ezt a fehérjét juttatják a természetes vizekbe, így az eljut a szúnyogok lárváihoz, és azok elpusztulnak.
A katasztrófa védelem évről évre felméri a vérszívó szúnyogok természetes élőhelyeit, így pontos képet kapnak a legjobban terhelt területekről. A biológiai gyérítés célja, hogy minél kisebb mértékű legyen a vegyszeres szúnyogírtás mértéke. A szakemberek szerint a lakosság azzal járulhat hozzá a gyérítéshez, hogyha a lakóhelyek közelében, az erkélyeken, a teraszokon vagy a kertekben megszüntetik vagy lefedik hálóval a pangó csapadékvizeket. Április 30-án Békés megyében a Körösök mentén kezdődik a biológiai szúnyoggyérítés 900 hektáron, ami akkora terület, mintha 7200 olimpiai úszómedencén történne meg a biológiai szúnyoggyérítés. Megőrizte bennmaradási esélyeit az orosházi FKS Alina már, miután legyőzte a Ceglit csapatát a férfi kézilabda NB1-ben vasárnap. Radko Gyurkovics együttese több mint 7 hónap után nyert ismét bajnoki találkozót. Villámrajtot vett a zöld-sárga szerelésben pályára lépő hazai együttes, amely az 5. percben már 3-0-ra vezetett. A folytatásban is az orosháza irányította a játékot, amely a 23. minutumban már 5 gólra növelte a különbséget, ekkor 11-6 volt az állás. A félidő hátralévő idejében már csak a vendégek szereztek gólt, így 11-11-es döntetlennel fordultak a csapatok. A második játékrészben 1-2 gólos előnyt épített ki magának az orosháza, azonban a vendégek feljavultak és a 47. percben átvették a vezetést. A hazai csapatban viszont több erő maradt az utolsó percekre, a hajrában jobban koncentráltak Radko Gyurkovics tanítványai, akik végül 25-23-as sikert arattak a Cegléd ellen. Gyengén kezdtünk, nem volt itt a fejünk, hibáztunk az ittszereket, cserégettünk. Az első fél közepétől visszavettük a meccset, utol tudtuk érni az ellenfelünket. A másik fél időben hittem benne, hogy ha tudjuk velük tartani az első 10 percben a lépést, akkor tudunk nyerni. A 20. percig úgy is nézett ki, hogy talán be is jön, és a Mazák kiállítása az elpusztított bennünket. Az orosháza szeptember óta tartó negatív sorozatot tört meg, hiszen 7 hónap után nyert újra bajnoki mérkőzést. Sok problémával van. Hiányzó játékos, sérülés, minden, de utolsó 3 meccs tényleg mi bemutattuk, úgy gondolom, egy jó forma, és Csurgó ellen meccs, Kisveszprém meccs, és most ez volt 2 pontosok a végén, és szerintem ez legjobb ajándék a klubnak és a játékosnak. A viharsarki együttes sikerével 2 pontra közelítette meg a Ceglédet, és 4-re a bennmaradás helyén álló Dabast. Az orosháza legközelebb a 8. helyen álló Eger otthonába látogat, május 8-án szombaton. Kelet-magyarországi rangadóval folytatja szereplését a Békés Csaba a labdarúgó NB2-ben. A bajnokságban 14. helyen álló Lilák ellenfele a 2. pozíciót elfoglaló debreceni VSC lesz szerda este. Az előre az elmúlt 3 mérkőzését elveszítette, így nem várja jó előjelekkel a találkozót. Az előre játékosai nem kaptak szabadnapot a vasárnapi Budaörs elleni 1-0-ás vereséget követően. Másnap rögtön megkezdődött a munka, hiszen a csapat szerdán ismét pályára lép az NB2-ben. Az együttes ellenfele az idei utolsó előtti hazai mérkőzésén a debreceni VSC lesz. Szerintem, akit nem dob fel azt, hogy tévé előtt játszhat, az nem alkalmas a focira. Én nagyon szeretek, amikor a tévé közvetíti, és feldob minket ugye a tévés meccs. Meg lehet fogni a Debrecent, én szerintem ebben az osztályban bárki bárkit megfoghat. Ezt mi is bizonyítottuk ugye még régebben, sajnos, a Vasas ellen. Egy jó meccsre számítunk, nyernünk kell, jó eredmény kell elérni. A Békés Csaba nincs jó szériában, hiszen a legutóbbi 3 mérkőzését elvesztette, és mindössze a 14. helyen áll a táblázaton 40 ponttal. A szakmai stáb dolgát ráadásul a sok sérült is hátráltatja. Csudzsák Balázsék sokáig vezették a bajnokságot, most pedig 1 pontos hátrányban a 2. pozíciót foglalják el az Éllovas Vasas mögött. Sportembernek, egy labdarúgónak mindig az egy ünnepnap kell, hogy legyen, hogyha egy úgymond erősebb ellenfél érkezik, és igazán itt nyomás nélkül lehet játszani.
annál is inkább talán az a nyomás azt abból adódhat, hogy mégiscsak a Debrecen az ellenfél. És azt gondolom, ilyen szinten, mivel Debrecen Békés Csabára van szó, ezért motiválni nem kell egyetlen játékossal, hiszen itt ugyanúgy, mint az eddigi mérkőzéseken, kutya kötelessége mindenkinek mindent kiadni magából. A Békés Csaba és a Debrecen mérkőzése szerdán 18 órától kezdődik a Kórház utcai stadionban. Híradónkat látták. További híreinket és korábbi műsorainkat megtalálják a behír.hu oldalon. Köszönöm figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!